Dőljön át össze az utálat vára, reszket a félelem, reszket a bánat. Győzzön át végre egy kisgyerek álma. Ez az ára, ez az ára. S nézem, hogy folyik tegnap a mába. Nézem, hogy elfolyik, nézem apámat. Holnapra eltűnnék, mondd meg anyának. Ez az ára, ez az ára. Wap-wap, eszében szúr. Egy kicsiket fárad, de minden jó. Anya az éjjel, olyan hideg volt, olyan hideg volt. Simán pár év, és majd megtudod ki Moriones. Lehet, hogy az nem is ez a bolygó.